Tisztelt emlékezők! 1848. szeptember 3-án a legnagyobb magyar, Széchenyi István gróf naplójába a következőket írta. 48 órán belül minden tűzben és lángban áll, és senki nem akarja elhinni nekem. A legiszonyúbb hangulatban vagyok. Pisztoly. De mégsem. Miért gondolt az öngyilkosságra? Miért írt arról, hogy minden tűzben és lángban áll hamarosan? Nagy valószínűség szerint azért, mert aznap este tudta meg a nádortól, hogy Jellasics Horváth bán támadásra kapott utasítást Bécsből, hogy horvát-szerb csapataival támadást indítson Buda, a törvényes magyar kormány és a forradalom vívmányai ellen. Ez volt az, amit Széchenyi nem tudott feldolgozni, amit a saját hibájának, felelősségének érzett. Mivel a szabadságharchoz, ami ezután következett, a forradalom vezetett el. Az 1848. március 15-i forradalom, amit ünnepelni gyűltünk itt ma össze. Nem véletlenül Széchenyivel kezdtem. Történelemtanár vagyok, szeretem ívében látni az eseményeket, szeretem nagyobb kontextusban értelmezni azokat. A március 15-i forradalom nem lett volna, ha nincs Széchenyi István gróf. Úgy gondolom, hogy méltatlanul keveset beszélünk, emlékezünk meg róla. Arról, hogy milyen nagy szerepe volt abban, hogy elindítsa ezt a folyamatot. 1945-49 óta szinte mindig a népfiaira helyeződik a hangsúly. Holott Széchenyi volt az az ember, aki az utolsó bátor lépést megtette, amivel elindította valójában a reformkort, ami hatására végleg felnyílt a nemzet szeme, ami olyan kiváló embereket adott, mint Petőfi, Kossuth, Vasvári és sokakat másokat, a márciusi ifjakat. Ez a lépése 1825-ben történt, amikor is az alábbiakat mondta. Nekem itt szavam nincs. Nem vagyok tagja a követek házának, de birtokos vagyok, és ha felállói intézet, mely a magyar nyelvet kifejtse, mely avval segítse elő honosainknak magyar neveltetését, jószágomnak egyévi jövedelmét feláldozom rá. Miért fontos ez? Azért, mert bár tudjuk, hogy a forradalmakat mindig az ifjak, a fiatalok csinálják, de az idősebbek, a tapasztaltabbak, netán mint Széchenyi esetében is látjuk, a tehetősebbek azok, akik a hozzávezető utat előkészítik, akár jó, akár rossz irányból, és ők azok, akik a forradalmak vívmányait konszolidálják, azaz az életünkbe beépítik. Éppen ezért egy forradalom, egy szabadságharc a társadalom minden rétegéből felelősségét kíván. Hozzáteszem, ez az élet minden időszakára igaz. Éppen ezért engedjék meg, hogy kétfelé bontsam mondandómat, és hadd szóljak felnőttekhez és a fiatalokhoz is. Tisztelt szülők, nagyszülők és fiatal felnőttek! Teleki Pál gróf mondta, hogy a vezetés elsősorban példa. A felnőttek feladata adott. A feladat pedig nem más, mint hogy gyermekeinknek, unokáinknak és a ránk bízott gyermekeknek példát mutassunk. Ez bizony nehéz és felelősségteljes feladat. Tisztában vagyok azzal, hogy mindenki hibázik, hiszen esendő emberek vagyunk. Ennek ellenére törekednünk kell arra, hogy gyermekeinknek a legfontosabbakat adjuk át, melyekből a későbbiekben táplálkozhatnak, melyek alapján nagybetűs ember lehessen belőlük. Segítenünk, okítanunk, az életre nevelnünk kell őket. Szép ez a 3 szó: Isten, haza, család. Ha ezeket megadjuk nekik, olyan felnőtt lesz belőlük, akikre büszkék lehetünk. Akik, ha hitünket, családunkat és hazánkat veszély fenyegeti, nem meghátrálni és elfutni fognak, hanem mint a márciusi ifjak kiállnak és küzdenek, mert értik és érzik, hogy miért harcolnak, hogy van miért harcolniuk. Történelemtanárként egy sor olyan esemény ötlött az eszembe, ahol sok százezer vagy inkább millió magyar fiatal hullajtotta vérét. És gyászoljuk őket, igaz. Én is gyászolnám fiaimat. De az ő áldozatuk új életet teremthet a nemzet és a jövő számára. Ahogy beszédem elején idéztem Széchenyit,
48 órán belül minden tűzben és lángban áll. De a tűz és a láng tisztító erejű. Új, talán szebb időszak eljövetelét hozza. Ahogy Márai Sándor fogalmaz 1956-os versében a Mennyből az angyalban. Angyal, vidd meg a hírt az égből, mindig új élet lesz a vérből. Kedves gyerekek, diákok! Tanárként és édesapaként is tudom, hogy a ti egyik feladatotok a lázadás. Szerintem ezt megéltük az itt lévő felnőttek közül is mindannyian. Mi is lázadtunk, én is lázadtam. De higgyétek el nekünk, tapasztaltabbaknak, hogy vannak olyan értékek, amik ellen lázadozni nem érdemes. Viszont vannak olyanok, amik miatt érdemes. Nem érdemes lázadni a tanulás ellen, nem érdemes lázadni a szülői szigor ellen, nem érdemes lázadni a hagyományok ellen. Ezek értetek és értünk vannak. Hogy ne egy széthulló társadalomban, széthulló nemzetben, széthulló családban éljünk. Mert ha elvész az összekötő erő, akkor a széthulló társadalom széthulló embereket teremt. Viszont vannak olyan dolgok, amikért érdemes és kell is lázadni. Például az iménti 3 szó. Hol lenne a magyarság ma a fiatalok nélkül, azok nélkül, akik lelkesültek, azok nélkül, akik a halál szemébe kacagtak. Mert tudták, hogy van értelme az életnek, mert tudták, hogy van miért élni. Hunyadi, Zrínyi, Rákóczi, Damjanics, Mansfeld. Sem ők, sem pedig mi nem egy életre születtünk a világra. Hosszú távú a tetteink hatása, a miénké, felnőtteké, és a tieiteké, fiataloké is. Hadd köszönjek el egyik kedvenc költőm, Zsida Jenő soraival, a Beatrice zenekar átiratában, hiszen így talán érthető. És ez mind fiatal, mind felnőtt számára megfontolandó a múltra, jelenre és jövőre egyaránt. Hiszen csak közösen, fiatalok és felnőttek együtt alakíthatjuk a magyar nemzet, Magyarország jövőjét. Erre tanít múltunk, és erre tanít a márciusi ifjak és a reformkori bölcseink élete. Enélkül nem voltunk, nem lennénk, és nem is leszünk. Vagy fél ezernyi dalt megírtam, se szót, magyar, még le nem írtam. Csábított minden idegen bozót, minden szerelmet bújtató liget. Ó, mi hályok borult szememre, hogy meg nem láttalak. Te elhagyott, te bús, kopár sziget, magyar sziget. Nagy és sötét átkot mondok magamra, versed, mely nem zenél, csak felhörög. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki 2 szemem világa, ha nem rád tekint népem, te drága. Köszönöm, hogy meghallgattak. Megütik a dobot város közepibe, felteszik a zászlót torony tetejére. Sok magyar legénynek most kell elindulni, sok magyar menyecskét özvegyen kell hagyni. A szép szabadságért, szép magyar hazáért, 3 színű zászló oltalmazásáért. Minden ünnepnek vannak hangjai. Március 15-ének a fiatal férfiak és nők hangjai. Minden ünnepnek vannak színei. Március 15-ének a piros, a fehér és a zöld.
Minden ünnepnek vannak jelképei, március 15-ének a kokárta. Minden öltés mellett tesztek, a hazához var egy szívet, s minden szív töldi fejében, minden tűzszúrás többés lesz. A veszett kamarillának, fellányok, inget varjatok a katonának. Lefagadták a három színt, Keblünkről beljebb vándorolt, befogadták szíveink. Hogy hitünk hol van, hogy hova, kihez tartozunk, kié a föld, hol elsüllyed a koporsó, ha meghalunk. Lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, ameddig zöld a fű, lesz jel, eszünkbe juttató. Sivatag, hogy vérbe váltott képmadály, és a testnek a letépett tag, utána sír, utána fáj. Letéphetik a három színt, Keblünkről bevándorol, befogadják szíveink. Ameddig piros lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, ameddig zöld a fű, lesz jel, eszünkbe juttató. Magyarnak lenni büszke gyönyörűség. Magyarnak lenni nagy s szent akarat, mely itt reszkedt a Kárpátok alatt. Ha küszködőn, ha szenvedőn, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy meg van írva. Lelkünkbe szívva magyar földünk lelkét, vérünkbe ontva ősünk szerelmét. Féltől ráborulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökön örökre. Mi célja a világnak? Boldogság, S erre eszköz? a szabadság. Szabadságért kell küzdenem, mit küzdtek érte oly sokan, és hogyha elvérzem, mit elvérzettek oly sokan. Fogadjatok ti szabadságvitézek, fogadjatok szent sorotok közé, zászlótokhoz hűséget esküszöm, s ahogy a véremben lesz egy pártatőcsepp, kiontom azt, kifecseltem belőle, ha bár szívemnek közepén lesz is. Szabadság, szerelem, e kettő kell
Szabadság, szerelem, a kettő kell nekem. Szabadság, szerelem, a kettő kell nekem. A szabadság olyan, mint a napfény, olyan, mint a szellő. A szabadság olyan, mint egy mosdó, olyan, mint egy simogatás. A szabadság olyan, mint egy csokorvilág. A szabadság azt jelenti, hogy felemelt fejjel járunk. Szerelmemért feláldozom az életet. Szabadságért feláldozom szerelmemet. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. A szabadság azt jelenti, hogy az emberek szemébe nézek. A szabadság azt jelenti, hogy bátran nevethettek és sírhattak. A szabadság azt jelenti, hogy szabadon szerethetek. A szabadság azt jelenti, hogy szabadon álmodhatok. Magyar történet múzsája, vésd és soká nyugodott. Vedd föl azt, s örök tábládra, vésd föl ezt a nagy napot. Nagyapáink és apáink, míg egy század elhaladt, nem tevének annyit, mint még 24 óra alatt. Csattogjatok, csattogjatok, gondolataink szárnyai. Nem vagytok már többé rabok, szétszabad már szállani. Szálljatok szét a hazában, melyet eddig láncotok égető karikájában kínosan sírattatok. Szabad sajtó! Már ezentúl nem féltelek nemzetem. Szívedben a vér megindul, s éled a félholtetem. Ott áll majd a krónikákban nevet pesti ifjúság, ahon a halálórában benned lehet a orvosát. Tetre ifjak, tetre végre, verjük le a lakatot. Mit sajtunkra, a szentségre, istentelen kéz rakott. És a jőzsoldos ellen, majd bevárjuk, mit teszem. Inkább szúrny a szívekben, mint bilincsek ezeken. Föl a szabadság nevében, Pestnek elszánt ifjai, s lelkesülés szent dühében rohantunk hódítani. És kiállott volna ellen, ezen és ezen falánk, és minden arcon, minden szemben rettenetes volt a láng. Egy kiáltás, egy mennydörgés volt az ezerek hangja. Odatört a sajtóhoz, zárját lepattantotta. Magyar történet múzsája, vésd ezeket követve. Az utóvilág tudtára ottan álljon örökre.
napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényt szórnak minden születő tavasznak. Valamikor szép, tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fénnyel ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója ibolyáit ma a szívünkbe szórja. Tartsuk tiszteletben a napot, melyen a népszava először megszólalt. Van-e még abból a tisztaságból, naív tettvágyból? Van-e még? Van-e még magyar, aki valami igazat, szépet akar? Van-e még? Legyen áldás azon, ki a hon boldogításában fárad el. Legyen áldás azon a férfin, ki sebeit a hon védelmében nyerte. Legyen áldva a sír, hova a szabadság bajnokait temetik. Minden népnek vannak ünnepei. Minden ünnepnek vannak virágai. Minden ünnepnek vannak fényei. A tisztelet virágai és az emlékezés fényei. Minden ünnepnek vannak hangjai, dallamai. Énekeljétek most velünk 1848. március 15-e legkedvesebb, legismertebb dallamát.